Értékelhető, de egyébként Pali, nyugodtan mondjad közben a véleményedet, miközben a nézők és mi is látjuk az első félidő összefoglalóját, ugye éppen Vancák kapufáját. Szóval te hogy élted meg ezt a mérkőzést? Én azt gondolom, amit mondtam is, hogy valamilyen szempontból váltanunk kell előrefelé, és ez, amit mondtam is, hogy két csatára én lehet az imitbe hoztam volna, de azt gondolom, hogy így, hogy a Tani jött be, és így szereztük meg a gólt. Azt gondolom, ez nagyon kellett. Ez a 15 perc, amíg két csatára látunk fel, azt gondolom, addig a válogatott veszélyes volt. Az prima volt egyébként az a 15 perc. Azért is kérdeztem meg a szövetségkapitánytól, de akkor választ kaptunk rá, hogy az egy pont kellett már ott. Így van, hát igen, így utólag én is azt mondom, hogy örülni kell az egy pontnak, főleg úgy, hogy az első fél időben, ami igazából nyomás nehezedett ránk, az nehéz volt átvészelni, kaptuk is a gólt, de azt gondolom így, hogy megszereztük ezt az egy pontot, és még mindig a mi kezünkben van a sorsunk, a Románia ellen és a többi meccsen is, azt gondolom, hogy ebből a szempontból viszont örülni kell. Igen, hát ugye a következő feladat az pont a Románia meccs lesz, ugye szeptember 6-án fogunk majd velük játszani, és már itt mi számolgattunk azon a bizonyos mini tabellán, amely egyébként átvettük a vezetést, ugye a magyar-román-török egymás elleni tabellát, hogyha néztük. Ugye Románia idegenben, Észtország idehaza, Hollandia idegenben és Andorra idehaza. Tehát ebből úgy nagyjából a 6 pont az biztosnak tűnhet, ugye Észtország és Andorra ellen, egyébként az észt meccs nem lesz könnyű. Mint ahogy már nagyon ritkán vannak könnyű meccsek ezen a szinten, és ugye Pali mondta, hogy a nehezebb utat választotta a válogatott, nyilván én most aztán nagyon fájhat a fejünk a pénteki mérkőzés miatt, mert ahogy a törököket letudtuk, a románokkal szembe is lépés előnybe kerültünk volna azzal, hogyha legyőzzük őket, de hát bravúr nélkül nem megy. Most nem sikerült a bravúr, mindenképpen nagyon jó, hogy nem kaptunk ki, ezt beszéltük azért, hogy annyiban nem értettem veletek egyet, hogy nem szabad kikapni. Ezt most is tartom, viszont Bukarestben nagy valószínűséggel kell a bravúr győzelem. Mit gondoltok? Ez a török csapat engem nem nyűgözött le, megmondom őszintén, viszont azzal, hogy ha marad a holland meccsen az, hogy a románok kikapnak, a törököknek most 7 pontjuk van, ott azért lesz egy török-román, ami még bármi lehet. A törökök nem fogják feladni, mert egész egyszerűen azért szoros az állás, és igenis az a román-török mérkőzés, az akár lehet ki meccs is. Tehát remélem arról nem kell beszélni, hogy a magyar válogatottnak nem sikerülnek a mérkőzései, de ők a román csapatot, akkor vegyük őket, a román csapatot még megelőzhetik, és akkor másnap akkor egy tisztes befejezésről mindenképpen beszélhetnek, vagy álmodozhatnak. Hozzáfűzni való? Azt gondolom, hogy ez addig tényleg, amíg rajtunk múlik minden, nekünk mindenképpen nyernünk kell Bukarestben, azt gondolom, és utána tudunk számogatni, azzal tegyük fel, hogy Törökország csípni fog egy pontot tőlük. Én még egyszer azt mondom, hogy ez egy jó helyzet, amiben most vagyunk, és mindenképpen optimistának kell lenni. Hát ennél rosszabb helyzetben ne legyünk, tehát végül is, hogyha nekem valaki azt mondja ezelőtt a két selejtező előtt, hogy 2 meccs, 2 pont.